Venez, applaudissons. Gyertek, tapsoljunk az Úrnak. Köszönöm. Meinem lieben Übersetzer danke ich ganz herzlich. Et je remercie mon traducteur de tout cœur. Halleluja. Köszönöm a fordítónak is. Nagyon hálás vagyok neki is. Peter Schmidt aus Müllhus. Das haben Sie verstanden. Samuel Peter Schmidt de Mulhouse. Halleluja. Ich kenne ihn, da war er so Elmondta a fordító klein. nevét. Je le connais depuis qu'il était haut comme ça. Jetzt Fordítót már egész kiskorától kezdve Bientôt, il ismerem. va marier sa fille. Wir gratulieren der Familie. Hamarosan az ő lánya is férjhez megy. Amen. Úgyhogy Preis den Herrn. üdvözöljük a családot is. So, ich will gleich zum Punkt kommen. Bien, je voudrais arriver tout de suite au point suivant. Ich glaube in meinem Herzen, dass heute Nachmittag Szeretnék hier rögtön etwas belekezdeni az passiert. üzenetbe. Je crois dans mon cœur que cet après-midi, dans ce lieu, se produira quelque chose. Das gewaltige Hiszem azt, hogy ma délután valami történni fog ezen a helyen. in der Erde. Je crois qu'il y aura des conséquences jusqu'au bout du monde. Wer Hiszem, von hogy ennek a euch következményei elhatnak egészen a világ hat ein végéig. heißes Verlangen nach dem Feuer des Heiligen Geistes. Qui a un désir profond après la Kiben puissance van de l'Esprit. mély vágyakozás a Szent Szellem ereje után. Die hungern und dürsten, denn sie sollen satt werden. Saints sont ceux qui ont soif et faim de justice, car ils seront rassasiés. Jesus Boldogok ist azok, akik hier, éhezik és szomjazzák az um sein igazságot, Wort einzulösen. mert ők Le megelégítetnek. Seigneur est là pour accomplir sa parole. Az Úr itt van most, hogy beteljesítse az um igéjét. sein Wort einzulösen. Jésus est là pour accomplir sa parole. Amen. Jézus itt van, hogy beteljesítse a szavát. Amen. Mir ist warm, ich denke, ich mach's mal wie in Afrika, ich zieh mir meine Jacke aus. Je vais immédiatement ôter ma veste. Dan kann ich auch meine ausziehen. Most az elején leveszem az akómat. Azt mondja a fordító, én is. Ich warte das schon längst. Die Ärmel aufkrempeln. Der will richtig arbeiten. Il veut vraiment travailler en retroussant les manches. Amen. Amen. Azt mondja, úgy szeretnék dolgozni, hogy feltűröm az ingujjamat. Ich lese noch einmal aus Markus Kapitel 16. J'aimerais relire Marc chapitre 16, Markus 16. Nyissátok Vers ki a Bibliát a 15. Márk 16-nál. Das ist der, verset 15. das ist der 15. Auftrag Vers. Christi. Ça, c'est la mission. Der Missionsbefehl. Ez a missziós L'ordre parancs. de mission. A missziós Und parancs. Jesus sprach zu ihnen: Puis il leur dit, Geht hin in die ganze Welt allez par und tout le monde. predigt das És Evangelium mondanékik, der ganzen elmenvén a széles világra, jeder Kreatur. Et prêchez la bonne nouvelle à toute la hirdessétek création. az c'est-à-dire à toute evangéliumot créature. minden teremtésnek, azaz, hogy minden teremtménynek. Fasziniert ist dies. Ce qui me fascine est la chose suivante. Jesus Engem az sagt, ragad meg geht ebben, hin in alle Welt. Jésus dit, allez par tout le monde. Verkündigt das amikor Jézus azt mondja, hogy menjetek el az allen. egész világra. Annoncez l'évangile à tous les hommes. Hirdessétek az evangéliumot minden Gott embernek. spricht nie in Prozenten. Dieu ne parle jamais en pourcentage. Soha nem Wir sprechen százalékokban in beszél Isten. Prozenten. Gott spricht nicht in Prozenten. Nous parlons en pourcentage. Dieu ne Mi parle beszélünk pas en pourcentage. százalékokban, Isten azonban nem százalékokban des beszél. Missionsbefehls Le- bewegt mich. la grandeur de l'ordre de mission me touche. A missziós parancs nagysága nagyon mélyen érint engem. Allez par tout le monde Menjetek el az egész világra, Predigt das Evangelium. et annoncez la bonne nouvelle. hirdessétek a jó hírt, az Und örömhírt. sprechen. Allez et parlez. Gehe Menjetek und és spreche. beszéljetek. Allez et parlez. Ich weiß Menjetek nicht, és ob es euch so beszéljetek. ergeht wie mir. Je ne sais pas si vous ressentez les choses comme Aber moi. wenn ich den Nem tudom, hogy ti is így Missionsbefehl érzitek lese, ezt. dann ist mir das fast so, als sähe ich Jesus, wie er fast seine Jünger schiebt. Lorsque j'entends l'ordre de mission, c'est comme si je Amikor voyais hallom a eh bien, missziós le Seigneur parancsot, Jésus pousser ses disciples. az olyan, mint hogyha látnám, hogy Jézus tolja előre a tanítványait. Azt mondja, menjetek, Pourquoi ne menjetek. vas-tu pas? Geht und És azt mondja nekik, verkündigt. miért nem Allez indulsz et már el? annoncez. Geht und Menjetek és Allez et hirdessétek. annoncez. Menjetek, Einmal hirdessétek. ging mir ein Licht auf. Et tout d'un coup, une lumière s'est allumée en moi.
egyszer csak világosság gyújt bennem. Je ne l'avais encore jamais vu dans les Saintes Écritures. Ezt még soha nem láttam a Cela m'a Szentírásban, béni, béni. de nagyon nagy áldást jelentett a számomra. Genèse chapitre 1. 1 Mózes első Genèse fejezet, chapitre 1, Verse 1 bis 3. verset 1 à 3. Hört gut zu. elsőtől a harmadik versig. Im Figyeljetek csak! Anfang schuf Gott die Himmel und die Erde. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Kezdetben teremtette Isten az eget és a und földet. Finsternis war über der Tiefe und der Geist Gottes schwebte über den Wasser. La terre était informe et vide. A Il y föld avait pedig des ténèbres kietlen à la és puszta surface de volt, l'abîme, et sötétség l'esprit volt a de Dieu mélység se színén, mouvait au-dessus és az des eaux. Isten Und szelleme Gott lebegett a vizek sprach, felett. es werde Licht. Dieu Und dit es wurde Licht. És azt que la mondta Isten, lumière soit, et la lumière legyen fut. világosság, Im és Anfang lett schuf világosság. Gott Himmel und Erde. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Dieu ne crée jamais le chaos. Er schafft kein Isten Chaos. soha nem teremt káoszt. In Vers 2 Nem ő teremti a finden wir káoszt. Chaos. Dans le verset 2, nous lisons du chaos. Die Erde war A wüst második und versben leer. a La terre káoszról était informe olvasunk, et vide. hogy a Zwischen föld Vers kietlen 1 és puszta und volt. Vers 2 war der Fall Luzifers. Entre le verset 1 et le verset 2, il y a eu la chute de Satan. Az egyes és a kettes vers között történt meg Sátán bukása, Lucifer bukása. Chaos und komplette Verwüstung. Et partout où Satan est tombé, il y a eu le chaos et le désert. És ahova lehullott Sátán, mindenütt káosz Der és puszta Geist lett. Gottes schwebte über diesem Chaos. L'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. L'Esprit de Dieu se Azonban mouvait az ige azt au-dessus de ce mondja, chaos. Hogy az Istennek a szelleme ott lebegett a vizek fölött, a káosz Il se fölött. mouvait. Ott volt a Szent Szellem, és ott mozgott. Ott mozgott. Se mouvait. Die Bibel Und Mosgott. sagt nicht, wie lange er schwebte. La Bible ne nous dit pas combien de temps l'Esprit de Dieu. Nem mondja el a Biblia, hogy mennyi ideig mozgott ott a Szent Szellem. 1000 ans, 100 évig, 1000 évig, 1 million d'années. 1 millió Ich weiß es évig. nicht. Je n'en sais rien. Und du weißt es Fogalmam auch. sincs. Toi non plus. Aber De te se eines tudod. weiß ich ganz sicher. Mais il y a une chose que je sais certainement. Egal, Egy valamit wie viszont lange der biztosan Heilige tudok. Geist über dem Chaos schwebte, nichts passierte, aber auch gar nichts. Quel que soit le temps que le Saint-Esprit a mis Bármennyi dans ce ideig is mouvoir mozgott au-dessus a du Szent chaos, Szellem rien a káosz ne s'est fölött, passé. Rien. Das Chaos semmi nem történt, blieb egyáltalán Chaos. semmi. Chaos est resté chaos. Káosz is Finsternis maradt. blieb finster. Les ténèbres restèrent ténèbres. Sötétség, sötétség maradt. L'Esprit se mouvait. Aber nichts Szent Szellem Mais mozgott, rien ne se passait. de nem történt semmi. Vers 3. Jusqu'au verset 3. Und Egészen a harmadik versig. Et Dieu dit És es Isten werde mondta, que la lumière soit. Und es war legyen Et la világosság, lumière vint. Und és da lett ging es világosság. nicht auf. Et c'est là qu'une lumière s'est allumée en moi. Warum hat der És Heilige akkor Geist gyulladt bennem is vorher világosság. nichts machen können? Pourquoi le Saint-Esprit ne pouvait-il rien faire auparavant? Miért nem tudott a Szent Szellem semmit tenni előtte? Il attendait sur l'ordre, la parole. Mert várt a parancsra, várt Il az attendait igére. la parole. Ohne várta das az igét. gesprochene Wort konnte er nichts tun. Sans la parole proclamée, il ne pouvait rien A faire. kihirdetett ige nélkül nem tudott semmit cselekedni. Zwischen dem Wort Gottes und dem Geist Gottes. Ça, c'est ce qui, eh bien, unit la parole à l'esprit dans le travail Ez- commun qu'ils accomplissent. Ez kötötte össze az Isten igéjét és Isten szellemét, hogy együtt végezzék el a munkát. Abban a pillanatban, amikor Isten szólt, Au même instant, à la même nanoseconde, ugyanabban a szempillantásban avec la megmozdult a Szent Szellem et la az lumière. igével együtt, és És világosság lett. Et c'est là que j'ai vu. És ezt láttam meg én der is. Geist Gottes schwebt überall in der Welt. L'esprit de Dieu se meut partout dans le monde. Aber er wartet Isten szelleme mindenütt ott mozog a világban. kommen, um Gottes Wort
zu sprechen. Mais il attend des hommes et des femmes qui viennent pour De olyan proclamer la férfiakra parole de és Dieu. nőkre vár, akik kihirdetik Istennek a szavát. Ohne das Evangelium kann der Heilige Geist nichts tun. Sans une parole proclamée, le Saint-Esprit ne peut Annélkül, rien hogy faire. hirdetnék az igét, a Szent Szellem semmit nem tud tenni. Quelqu'un me disait un jour, dans mon église, personne ne Valaki- se donne au Seigneur. Valaki azt mondta nekem egyszer, az én egy gyülekezetemben senki nem adja a szívét az Úrnak, nem adja át Je sais magát. pourquoi, parce que tu n'as encore Mondtam jamais neki, prêché sur én le salut. tudom, hogy miért van ez, mert még soha nem prédikáltál az üdvösségről. Prêche le salut et le Saint-Esprit sera là Prédikáld pour convaincre de péché, de justice, de Az jugement. üdvösséget és a Szent Szellem meg fogja győzni az embereket az igazságról és az ítéletről. Prêche la guérison et le Saint-Esprit sera Prédikáld a là pour guérir les gyógyulást, malades. és ott lesz a Szent Szellem is, hogy meggyógyítsa a betegeket. Je m'adresse à chacun d'entre vous cet après-midi. Mindannyiatokhoz szólok ma délután. Und wartet auf dich, dass du hingehst und Zeugnis von Jesus Le bringst. Saint-Esprit t'attend. Il attend que tu viennes et que tu rendes A témoignage Szent de Szellem Jésus-Christ. rád vár, azt várja, hogy kiállj és bizonyságot tegyél Jézus Les pays Krisztusról. entiers peuvent être sauvés. Weil der Heilige Geist bereit Egész wartet. ország meg Que tud le akkor térni. Saint-Esprit attend présentement. Er wartet auf solche, die Jelenleg a Gottes Szent Wort Szellem sprechen, várakozik. verkündigen, hinausrufen in alle Welt. Il attend de ceux qui proclament la parole de Dieu. Azokra et vár, proclament akik sur toute la kihirdetik surface Isten de la terre. szavát Amen. Amen. az egész világon Wenn mindenhol. das Wort verkündigt wird, Et quand la parole est proclamée, dann És passiert amikor az ige alors cela hirdettetik, se produit. akkor die Situation történik verändert valami. sich. Les situations changent. Ich bin in Megváltozik a Norddeutschland helyzet. aufgewachsen. J'ai grandi en Allemagne du Nord, So Én fast Észak-Németországban nőttem fel. presque à l'embouchure de l'Elbe. Und ich weiß, mit meinen Az Freunden Elba habe ich torkolatához als Junge közel. oftmals dort am Strand gespielt. Et souvent, avec mes amis, je jouais là sur le bord du fleuve. Wenn, És gyakran játszottunk a barátainkkal a wenn die folyóparton. etwa eingesetzt hatte, Quand l'Elbe eh bien, descendait, Amikor az Elba dann hat vízszintje uns das besonders gut lecsökkent, gefallen, weil dann ganz tiefer Schlick da war. alors cela nous plaisait particulièrement parce qu'il y avait une vase profonde, un limon qui était là. Dieser Schlamm az hat uns nagyon-nagyon Kinder tetszett erfreut. nekünk, Cette boue mert akkor nous mély réjouissait. iszap keletkezett, és nagyon szerettük az iszapot. Et nos parents nous grondaient. Und in diesem Schlamm Szüleink meg mindig an szívtak gewisser minket, Stelle À certains endroits, lagen mert az manchmal iszapban bizonyos solche helyeken Schutten. il y avait des barges. Wir nannten die Schutten, Ilyen das nagy, sind solche kiellosen Schiffe. üregek voltak. Ce sont une barge, ce sont des bateaux plats. Die waren mit Baumaterialien Ja nem, gefüllt, hanem, bocsánat, Kies lapos fenekű hajók. oder Ziegeln, Remplis de Ziegelsteine. matériel de construction, des tuiles ou alors du sable. Tehát ezek enfin, toutes sortes de Wir choses. spielten Lapos fenekű hajók voltak, és tele voltak homókkal, meg ilyen építési anyagokkal, építkezéshez való anyagok. Autour de ces barges. De nekünk nagyon tetszett ez, és ott játszottunk a hajók körül. Konnte diese Schutten bewegen. Die saßen mit ihren 100 Tonnen Fracht wie festgewachsen im Schlick. Moi je me disais, aucune force au monde ne peut soulever ces barges. Ces Én azt gondoltam, hogy ezt a több száz tonnás hatalmas hajót semmilyen erő nem tudja fölemelni, olyan erősen Die Flut. oda van kötve be az iszapba. Einmal kam das És akkor Wasser egyszer csak jött l'eau montait à nouveau. überall újra elkezdett emelkedni fing a das vízszint, zu gurgeln an. Partout il y avait de petites bulles qui montaient. Eine mert halbe jött a Stunde dagály, später és akkor mindenhol Plus tard, und die ilyen Schutten hoben kezdett sich. feljönni, felbuzogni a víz, commençaient à se lever. és fél óra múlva elkezdtek fölemelkedni ezek a hatalmas hajók. Plus tard, Még egy fél óra, Als 12-jähriger Junge am Kai. j'étais, alors que j'avais 12 ans, j'étais à Mcaille. akkor 12 éves an der voltam, Hafenmauer. Oui, j'étais sur le bord du port. Und konnte mach das jetzt nicht auch. ott voltam a kikötő szélén, Und konnte mit einem Fuß diese Schutte bewegen. Et je pouvais, avec un seul pied,
és a kikötő szélén egy lábbal ezt tudtam Je csinálni, pouvais avec un seul pied bouger cette barge. és egy lábbal azt a hatalmas hajót meg tudtam lökni. Ein Licht auf. Meg tudtam mozdítani. C'est allumé Wenn dans mon wir cœur. És das akkor kigyulladt bennem a Evangelium világosság. verkündigen, dann kommt die Flut. Quand nous prêchons l'évangile, alors la Amikor marée az vient. evangéliumot hirdetjük, akkor jön a dagály. Flut. La marée monte. Das Akkor jön a dagály, és elkezd emelkedni a vízszint. unbeweglich. Ce que l'on ne pouvait pas bouger, commence à bouger. Das Amit azelőtt nem lehetett megmozdítani, elkezd mozogni. Ce qui était inguérissable devient Ami guérissable. gyógyíthatatlan volt, az meggyógyíthatóvá válik. mächtigen Namen Jesus. L'impossible devient possible dans le merveilleux Akkor a nom de lehetetlen is Jésus. lehetségessé válik Jézus Krisztus nevében. Halleluja! Name Que des le Herrn. nom du Seigneur soit béni. Legyen áldott az Úr Das neve. Evangelium verkündigen. Nous devons proclamer l'évangile. Und die Hirdetnünk kell az Flut evangéliumot. wird kommen. Et la marée va venir. Deutschland És akkor jön a soll dagály. gerettet Que werden. l'Allemagne soit sauvée. Wir müssen Térjen das meg, meneküljön meg Evangelium Németország. hinausrufen. Nous devons proclamer, annoncer cette parole. Hirdetnünk kell, ki kell hirdetnünk ezt az Dieu igét. est celui qui accomplit sa parole. Gelobt sei Isten der az, Name aki des Herrn. betölti az ő szavát. Sage mal einer Legyen Amen. áldott az Úr neve. Dis Amen. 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 So, jetzt komme ich gleich zum nächsten Punkt. Maintenant, je viens à mon prochain point. Alles Tehát wäre most jön a nur második pont. positives Denken, On nous dit que tout ne serait que pensée positive. wenn es nicht noch eine andere Van, aki azt mondja, hogy minden csak S'il pozitív n'y avait pas gondolat. encore une autre dimension. Meine Mintha nem Botschaft lenne- ist nicht Nem lenne positiv még egy denken, dimenzió. bitte nicht negativ denken. Ma prédication n'est pas apprenez à penser positivement, ne pensez pas négativement. Positives Én nem arról prédikálok, hogy gondolkodjatok pozitívan, ne gondolkodjatok negatívan. Persze nem rossz dolog, ha az ember pozitív, Mais la pensée positive ne sauve pas ce monde. de a pozitív gondolkodás nem menti meg a Jésus világot. agissait de manière positive, auf das alle, die Jézus an ihn pozitív glauben, módon nicht cselekedett, de manière à ce que tous ceux qui croient en lui n'aillent pas à la perdition. Amen. azért, hogy akik hisznek benne, ne vesszenek el. Jesus Amen. gibt uns die Befähigung. Jésus nous donne la qualification. Jézus felhatalmaz bennünket. Il m'a qualifié. Ich habe mich Képessé nicht tesz selbst bennünket, engem is befähigen képessé Pas tett. qualifié moi-même. Nem magamat tettem kann sich képessé. selbst befähigen, wenn es um das Reich Gottes geht. Personne ne peut se qualifier lui-même lorsqu'il s'agit du royaume de Dieu. Und Senki sem deswegen tudja sagte saját Jesus magát seinen alkalmassá Jüngern, tenni, amikor Isten királyságáról van szó. wartet Ezért in mondta Jézus is a Jerusalem. tanítványainak, Jérusalem. Wartet, wartet, Várjatok wartet, Jeruzsálemben. wartet, Jerusalem, Attendez, bis attendez, attendez à Jérusalem. várjatok, várjatok, várjatok Jeruzsálemben egészen addig, Jusqu'à ce que vous soyez remplis de la puissance d'en haut. amíg meg nem fogtok telni sie auch getan. mennyei erővel. Dann gingen sie hinaus. És ezt is tették. Il partira. Aber es gibt gewisse És Jünger, die bis utána heute indultak warten. el, utána Il y a mentek des el. disciples qui aujourd'hui encore sont en attente. Ich habe De mal vannak zu olyan einem Mann tanítványok, gesagt, akik még wann most is willst du várnak. anfangen, was für Gott zu tun? Je parlais un jour à un de ces hommes-là et je lui disais, c'est quand que tu commenceras à faire quelque chose pour Dieu? Bruder Beszéltem egyszer egy Bonke, ilyen emberrel, és azt mondtam neki, mikor kezdesz már valamit tenni Istenért? Bonke, Erre azt mondta, j'attends sur le Seigneur. Bonke testvér, hát várok az Úrra. Auf den Herrn Erre csak így legyintett. warten ist ein alttestamentliches Konzept. Attendre sur le Seigneur est un concept de l'Ancien Testament. Az Úrra várni az ószövetségi gondolat. Nicht mehr auf den Herrn, seit Pfingsten wartet der Herr auf uns. Depuis la Pentecôte, nous n'attendons plus sur le Pünkösd Seigneur, óta mais le Seigneur nem attend várunk az sur nous. Úrra többé, hanem az Úr az, aki vár Geht ránk. in alle Welt. Il a dit allez par tout le monde. Geht Ő in mondta alle azt, hogy Welt. menjetek el az egész világra. Menjetek az egész világra. La lampe est verte, le feu est vert. Grüner wird sie A lámpa az zöld, Plus szabad az vert, út. vous ne l'aurez plus. und sie Ennél hat sich szabadabb nicht- út már nem lesz soha. ist nicht umgeschaltet worden. Et elle n'a pas changé de couleur. Grün heißt És a lámpa továbbra is zöld, nem váltott pirosra. Allez. wir müssen A zöld az azt jelenti, hogy gyerünk, menjetek, el kell mennünk. Et nous
nous ne devons pas attendre. Und warten Nincs mire ist eine várnunk. Ausrede. Attendre n'est qu'une excuse. Gott wartet Ez auf csak- dich. Merkt Dieu ihr das? attend sur toi. Gott wartet auf dich. Az, hogy várunk, az csak egy mentség, hiszen Isten az, aki vár Du rád. wirst merken, dass Jesus mit dir ist. Et tu verras que Jésus est So, avec toi. jetzt komme ich zum Indulj el, és majd meglátod, hogy Jézus veled van. In Johannes 3, Na, tehát most beszéljünk arról, hogy ki az, aki képessé tesz, felhatalmaz. Matthäus, Entschuldigung. Matthäus 3, Vers 11 lesen wir Na, nézzük az etwas igét. über die Taufe im Heiligen Geist. Matthieu 3:11. Nous lisons Máté quelque chose sur 3:11. le baptême dans le Saint-Esprit. A Szent Szellemben való keresztségről olvasunk valamit. C'est Jean le Baptiste qui parle. Und er sagt, Bemerítő János beszél, keresztelő János, ich zwar És azt taufe mondja, euch mit Wasser zur Buße, der aber nach mir kommt, ist stärker als ich, dessen Sandalen zu tragen ich nicht würdig bin. Er wird euch mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen. Moi, je vous baptise d'eau. Én ugyan pour vous vízzel amener à la keresztellek titeket repentance. megtérésre. Mais celui qui vient après De moi est aki plus utánam puissant que jön, moi, et je ne erősebb suis pas nálamnál, digne de porter ses akinek souliers, soruját hordozni lui. sem vagyok Il vous méltó. baptisera du Ő Saint-Esprit et de Szent feu. Szellemmel és Das tűzzel Wort keresztel majd titeket. Taufen ist heute ein religiöser Begriff. Le terme baptisé a aujourd'hui une connotation religieuse. Aber vor Megkeresztelni vagy 2000 bemeríteni ma ilyen vallásos színezetet öltött ez a szó. religiöser Begriff. Mais il y a 2000 ans, il n'avait aucune connotation religieuse. 2000 évvel ezelőtt azonban semmiféle vallásos színezete nem volt. Ein Wort der Handelssprache. C'était une parole qui invitait à l'action. Es Ez a wurde szó im cselekvésre Handwerk szólított fel. der Färberei benutzt. C'était utilisé dans Handwerk, c'était utilisé Handwerk dans, in the trade of, dans le commerce. Ja. C'était utilisé dans le commerce. da wurde Tehát es ez egy kereskedelmi benutzt. kifejezés volt, a kereskedelemben Und használták. das Wort Taufe bedeutete schlicht eintauchen. Et le terme baptême signifiait simplement immerger. Wenn Megkeresztelni, ein az egyszerűen csak annyit jelentett, hogy alámeríteni, in bemeríteni. Farbe getaucht wurde, dann wurde es getauft. Da kommt das Wort her. Quand un morceau de textile était plongé dans le Amikor egy colorant textil darab et qu'on le ressortait, belemerült c'est a ce qu'on színezékbe, appelait le baptême. So taufen és utána kivették onnan, ein a festékből, azt nevezték ők bemerítésnek. Signifie être immergé. So, jetzt Tehát pass megkeresztelni azt jelenti, hogy alámeríteni, belemeríteni. im kalten Wasser des Jordan. Jean se trouvait dans l'eau froide du Jourdain Und János ott állt a Jordán hideg vizében, in das Wasser hinein. et il baptisait les personnes dans l'eau. és megkeresztelte, bemerítette az embereket vízbe. Das Christentum ist eine kalte Sache. C'est pourquoi beaucoup encore se disent qu'être chrétien, c'est relativement froid. Aber Mais Johannes Azért der mondják azt sokan, hogy a keresztények azok elég hidegek. stellte einen anderen Täufer vor. était en train de présenter quelqu'un d'autre qui baptiserait. Jesus, Azonban den keresztelő János Täufer. valaki másra mutatott, aki majd bemerít, Jézusra. Azt mondja, hogy majd ő fog bemeríteni. Ich taufe euch János azt in mondta, Wasser. Moi, je vous baptise d'eau, azt mondta, én vízbe merítelek be titeket, Tauft euch in den Heiligen Geist und mit Feuer. mais le baptiseur qui vient maintenant vous de az baptisera a du bemerítő, az a Saint-Esprit et de keresztelő, aki feu. most jön, ő majd Szent Szellembe és tűzbe fog belemeríteni. Und tauft ins Wasser. Ici se trouve Jean et il baptise dans l'eau. Az egyik oldalon ott van János, aki vízbe merít be, Ici se trouve Jésus. a másik oldalon pedig ott van Jézus. In einem Strom mit flüssigem Feuer. Dans un torrent dans lequel coule du feu. Und taucht Egy olyan uns folyóban in áll, dieses ami Element. tűzzel folyik. Et il nous plonge dans cet élément-là. Und és das belemerít wird bennünket heute ebbe. passieren. Et c'est ce qui se produira aujourd'hui, ici. Ez fog történni ma is, ezen a helyen is. Halleluja! So, zurück zur Färberei. Revenons à la teinturerie. Excusez-moi, tout à l'heure j'ai dit commerce, c'est teinturerie. Wenn der Tehát most visszatérünk ahhoz a Le képhez, teinturier prenait la toile, und ahol er a tauchte kelmefestő in die megfogta a kelmét, qu'il l'a plongé dans la couleur, és belemerítette
a festékbe, teljesen belemerítette a festékbe, dann zog der Stoff die Farbe auf. Le tissu aspirait la teinture. és az az anyag magába szívta a festéket. Farbe an. Le tissu aspirait la couleur. Magába szívta az az anyag a festéket. Gezogen wurde, Quand l'on ressortait le tissu, És mikor kivették roch es wie die ezt az anyagot a Farbe. festékből, le tissu avait était de la même couleur. Dann sah es akkor aus ugyanolyan színe volt annak a Le vászonnak is, tissu mint a était festéknek. comme la couleur. denn es Olyan war volt az irgendwie anyag is, eins mint a geworden festék. mit der Farbe. Parce qu'à quelque part le tissu était devenu un avec la couleur. Mert valahogy egyé vált a textília a festékkel. Jesus Ma seinen délután Arm um dich legen Le Seigneur mettra son bras autour de toi und dich dann in átölel majd téged az Úr a karjával, Strom mit flüssigem Feuer hineintauchen. pour te baptiser dans ce torrent où Bele coule ce merítsen feu. Nicht abba a nur tűzzel ein folyó Bein, Non pas seulement patakba, une folyóba, nicht nem csak az nur egyik ein lábadat, Arm, non pas seulement un bras, nem csak az egyik gesamte karodat, Persönlichkeit. tout ton être. az egész lényedet. Und wenn dich wieder emporhebt, Et quand il te relève, És dann amikor majd warst kiemel du onnan, im Feuer und das Feuer ist in dir. alors tu étais dans le feu et maintenant le feu est en Akkor toi. benne voltál, belekerültél a tűzbe, és most a tűz van benned. Sentir le feu. Du willst Érezni fogod a nach Feuer tüzet. aussehen. Tu vas ressembler au feu. Du wirst Hasonlítani die fogsz a Temperatur tűzhöz. des Feuers haben. Tu auras la température du feu. Wir sind Ugyanolyan lesz a hőmérsékleted, mint amilyen forró a Nous tűz. sommes des flammes de feu pour Jésus. Er Mi macht tűz seine lángjai vagyunk Jézusért. Il fait de ses anges des serviteurs. und seine Diener Angyalait szolgáivá Ses teszi, serviteurs des flammes de feu. szolgáit tűzlángjaivá. Je suis brûlant. Je suis brûlant. heiß, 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 heiß. Tűzben égek, égek, égek. Alléluia. Wer möchte Halleluja. heiß werden? Qui veut devenir bouillant? Oh, Ki akar, sei der Name ki az, des aki égni Le akar, Seigneur soit béni. Wir haben einen lángolni Gott, akar, der áldott legyen az Úr Feuer neve. ist. Nous avons un Dieu qui est du feu. Wir müssen Olyan Istenünk van, aki ihn tűz. repräsentieren. Nous devons le représenter. Ein Gott, Őt kell der képviselnünk. Feuer ist, kann nicht von einem Kühlschrank repräsentiert werden. Un Dieu qui est du feu ne peut pas être représenté par un congélateur. Olyan Istent, aki tűz, Kann őt diesen nem Gott képviselheti, nicht repräsentieren. nem mutathatja be. Egy mélygyűjtő, Ce Dieu-là. Heute wirst du egy jégkocka nem tudja méltó módon képviselni ezt az Istent. die Kraft des Ez Heiligen Geistes ma este macht meg dich heiß. tűzre fogsz gyulladni, lángot fogsz kapni, Heiß. mert Isten szellemének az ereje fel fog gyújtani téged, lángra gyújt. Que le nom du Seigneur soit béni. Dicsőség az Úrnak. Das Feuer in dir. Toi dans le feu, le feu en toi. Halleluja. Te benne vagy a tűzben, és a tűz pedig benned van. Que le nom du Seigneur soit béni. Legyen áldott az Úr neve. Ámen. Oh, Halleluja. Alléluia. Halleluja. Deswegen predige ich, wie ich predige. C'est pourquoi je prêche comme je prêche. Ich kann gar nicht. Azért prédikálok úgy, ahogy prédikálok. Wenn ich das nicht darf, Nem tudok dann tue ich máshogy lieber prédikálni. gar nichts. Si je peux pas prêcher comme ça, alors je préfère rien faire. Ich weiß nicht, wie man Ha nem tudnék így prédikálni, akkor inkább nem csinálnék Evangelium semmit. kann. Ich begreife das nicht. Je sais pas comment on peut en toute froideur annoncer l'évangile. Nem tudom, hogy lehet hidegen, távolságtartóan Wir hirdetni az haben ein evangéliumot. Wort der Kraft und einen Gott, der sagt, der Gott, der mit Feuer antwortet, der ist Gott. Nous avons un Dieu de puissance et un Dieu duquel il est dit Hatalmas le Dieu qui Istenünk répond par le van. feu. C'est lui notre Dieu. Halleluja. Alléluia. És azt mondja róla a Biblia, hogy az az Isten, aki tűzzel felel, az az igaz Isten. Halleluja. Je l'ai déjà raconté, mais je vous le raconte encore une fois. Ezt is már meséltem egyszer, de most újra elmesélem. Meine besten Freunde ermahnen mich und sagen, Reinhard, halt dich doch ein bisschen zurück, wenn du predigst. Ici en Allemagne, mes meilleurs amis parfois me disent mais essaye quand même de te Németországban contenir un peu lorsque tu a prêches. legjobb barátaim néha azt mondják, hogy kicsit fogd már vissza magad prédikálás közben. Et je leur dis si tu savais, je me retiens déjà. Hát te neked fogalmad sincs arról, hogy már most is visszafogom magam. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Halleluja.
Alléluia. Amen. Amen. Und Amen. dann sagen meine Freunde oft, Reinhard, warum schreist du so? Et souvent, mes amis me disent, mais Reinhard, Barátaim gyakran pourquoi azt tu mondják, hurles comme ça? Reinhard, miért üvöltözöl On így? n'est pas sourd. Nem vagyunk süketek. Jó. Ich will euch ehrlich sagen, ich mag mich auf Video auch nicht selber gerne Je vais hören. vous dire, moi-même en vidéo, j'aime pas m'entendre. Hát megmondom őszintén, amikor videón nézem magam, én sem szeretem magam hallgatni. Und ich muss euch ein Geständnis machen. Zweimal habe ich versucht, artig zu sein. Et je dois vous dire quelque chose. 2 fois, j'ai Hadd essayé mondjak d'être valamit. Kétszer megpróbáltam. convenable. Megpróbáltam tisztelettudóan, megfelelő módon beszélni. Hát Die beiden így sikerült. Versammlungen waren eine Katastrophe. Les 2 réunions ont été une catastrophe. Rettenetes eredménye lett azoknak az összejöveteleknek. Alors je suis retourné vers le Seigneur. Was jetzt? Akkor visszafordultam az Úrhoz. Qu'est-ce qu'on fait? Der És Herr azt mondtam az sagte Úrnak, zu na mir, most mi Le Seigneur me legyen? dit, Az Úr pedig azt mondta, Reinhard, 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 keine Bange. pas de retenue. ne fogd Würde vissza magad. ist keine Frucht des Geistes. Würde. Dignity. L'intégrité est un fruit de l'esprit. A fedhetetlenség a Szent Szellem gyümölcse. Frucht des Geistes. Amen. Amen. Halleluja. Alléluia. Excusez-moi Oh. les Français, j'avais fait une petite pause. Ich möchte an meiner Würde nicht sterben. Kis szünetet Ich möchte tartottam a lieber franciában. hinausrufen in alle Welt, Jesus rette. Je ne voudrais pas mourir à cause de mon honneur, je préfère crier dans le monde, Jésus sauve. Amen. Azt akarom kiáltani a világnak, hogy Jézus megment. Encore quelque chose. Ach, ich hab noch Még valami. diesmal wird's klappen. Cette fois-ci, ça va marcher. Die sagen dann immer wieder, und Most noch sikerülni einmal, fog. Ils disent Reinhard, toujours encore et encore une fois. warum schreist du so? Újra és újra azt mondja nekem. Comme ça. Újra és újra azt Meine mondják nekem, Antwort miért ist auch kiabálsz diese. így? Ma réponse est également celle-ci. Sagt, wenn ich És akkor azt sehe, szoktam wie erre der válaszolni. Teufel das deutsche Volk quält. Quand je vois comment le diable est en train de maltraiter le peuple allemand, Amikor látom, hogy kínozza az ördög a német népet, Perversionen und all dem Dreck, den die Hölle produziert. notre jeunesse avec la saleté, le a péché fiatalok, et tout ce que l'enfer tisztátalanok, produit. tele vannak Wenn ich sehe, bűnnel, wie der és mennek a Satan pokolba ezek miatt. mein Volk quält. Quand je vois à quel point le Satan Akkor torture mon látom, peuple, hogy milyen rettenetesen kínozza a sátán a népemet, Wie ein Kätzchen. alors je ne peux pas miauler comme un chat. akkor nem vagyok képes nyávogni, mint egy kismacska. Dann kann ich nicht gurren wie ein Täubchen. Et je ne peux pas roucouler comme une colombe. És arra se vagyok Ich képes, möchte hogy úgy brüllen burkoljak, wie mint egy ein galamb. Löwe. Je voudrais crier comme un lion. Úgy akarok üvölteni, mint egy oroszlán. Jésus sauve! Jézus megvált! Jésus sauve! Jézus megvált! Jésus sauve! Jézus megvált! Halleluja! Halleluja! Amen! Amen! Diese Feuerkonferenz wird nicht eine schöne Konferenz gewesen sein. Cette conférence de feu ne doit pas simplement avoir été une belle conférence. Aus diesen Ez a tűzről szóló konferencia ne legyen olyan a többi között, amit csak úgy kipipálunk. Männer und Frauen und Jungen und Mädchen marschieren, die die Flamme Gottes auf ihrem Häupten tragen. De ces portes sortiront des hommes et des femmes, des jeunes Ezek- gens et des jeunes filles qui auront sur eux cette flamme de feu. Erről a helyről ki fognak menni olyan fiatalok, férfiak és nők, akikben benne lesz a Szent Szellemnek a tüze. Amen. Amen. Halleluja. Alléluia. Halleluja. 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 Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Zu mir kam mal ein Mann, Un homme vint un jour vers moi der sagte, ich Egyszer odajött bin hozzám davor, valaki, einen Nervenzusammenbruch zu haben. et je suis en train d'avoir une dépression. azt mondta, hogy depressziós vagyok. Ich kann die Verantwortung meiner Gemeinde nicht mehr tragen. Je ne supporte plus la responsabilité de mon assemblée. Ich bin völlig Azt mondta, hogy nem bírom hordozni már a gyülekezetem felelősségét. Ki vagyok űrülve, teljesen száraz vagyok.
Kiszáradtam. Dachte ich, er muss ja eine sehr große Gemeinde haben. Je me suis dit, il doit avoir une église immense. Ich habe ihn gefragt, Arra gondoltam, biztos hatalmas gyülekezete lehet. Gottesdienst. Je lui ai dit, mais combien de personnes sont là lors du culte? Kérdeztem tőle, hogy hát Isten tiszteletenként hány ember gyűlik össze? És azt mondja, 50. 50. Mondtam, 50. Ausgebrannt. 50 qui t'ont vidé? 50 ember teljesen Ich hatte dann in dem Moment keine leszívott Antwort téged, leszívta az auf eine energiádat. Frage. Sur le moment, je n'avais pas de réponse à une question que je me Wie posais. kann jemand Abban a pillanatban nem tudtam der válaszolni, sein ganzes gondolkodtam Leben magamban. lang im Kühlschrank gelebt hat? Comment quelqu'un peut-il eh bien, se dessécher alors qu'il a passé sa vie dans un frigo? Im Hogy Kühlschrank száradhat ki valaki úgy, brennt man hogy az egész nicht életét egy aus, sondern hűtőszekrényben friert töltötte? man aus. Dans le frigo, tu ne peux pas te dessécher. A hűtőszekrényben nem lehet kiszáradni, ott az ember meg szokott fagyni. J'aimerais dire à tous, sortez de vos frigos. Mindenkinek azt szeretném mondani, hogy gyertek ki a hűtőszekrényeitekből, Jésus te plonge dans le feu. hogy Jézus bele meríthessen a tűzbe. Teilhaftig werden der göttlichen Natur und die göttliche Natur ist Feuer. Et tu auras cette nature divine en toi, et cette nature divine, c'est le feu. Benned lesz az isteni természet, ami nem más, mint tűz. Le feu rend nos réunions intéressantes. És érdekessé fogja tenni az összejöveteleket a Le tűz. feu les rend intéressantes. Érdekessé fogja tenni az összejöveteleket a tűz. Zu brennen an und deine Gemeinde wird sich in einem Jahr verdoppeln. Mon cher pasteur, commence à brûler sur ton estrade et dans un Kedves an, ton pásztor église sera testvérem, doublée. Halleluja. kezdj el égni fönt, ahol prédikálsz a szószéken, és egy év múlva meg fog duplázódni a gyülekezeted. Ich habe manches Mal Gemeinden besucht. J'ai visité souvent des églises. War Gyakran alles perfekt. látogattam el Tout était gyülekezetekbe. parfait. Komplett Minden tökéletes perfekt. volt. Parfaitement parfait. Tökéletesen tökéletes. Ich kam mir vor wie in einem Flugsimulator. J'avais l'impression d'être dans un Úgy éreztem simulateur de magam, vol. mint hogyha egy repülőgép szimulátorban ülnék. Wenn ein Pilot übt, Tu sais, quand un pilote s'entraîne dans son simulateur, Tudod, amikor egy pilóta de manière à gyakorlatozik pouvoir, eh bien, a faire szimulátorban, voler un Airbus, dann kommt er in einen Például egy Simulator. Airbust kell Der sieht aus wie vezetnie. ein richtiger Cockpit. on l'amène dans un simulateur qui ressemble à un vrai cockpit. akkor beleteszik egy olyan szimulátorba, ami hasonlít egy valódi vezetőfülkéhez. Et simulé. Minden szimulált. Die Geräusche, Les bruits, la manière de bouger. A zajok, az, ahogy mozog a repülőgép. der Student, er denkt, er fliegt in 30.000 Fuß Höhe. Celui qui apprend l'élève a l'impression d'être 30 000 pieds plus haut. Azt hiszi a pilóta, hogy 30 000 láb magasságban van a levegőben, Geschraubt. Et pourtant, il est fermement fixé à terre. Und pedig manche oda van Gemeinden, szögezve a földhöz. Et beaucoup d'assemblées die denken, Sok sie sind gyülekezet im 7. Himmel. pensent qu'ils sont dans le 7e ciel. azt hiszi, hogy a 7. mennyországban Aber van, dabei sind sie unten festgehalten. Mais avec tout cela, ils sont malheureusement retenus vers de le közben bas. Möge sajnos Gott uns ott vannak, oda vannak ragadva a földhöz. virtuellen Christentum bewahren. Que Dieu nous protège de ce christianisme virtuel. Wir Óvjon meg, brauchen mentsen meg keinen Isten bennünket ettől a virtuális Nous n'avons pas besoin de kereszténységtől. simulateurs. Die Menschen Nincs szükségünk szimulátorokra, sind verloren. Les hommes et les femmes autour de nous sont perdus. Geht hiszen hinaus körülöttünk in lévő alle emberek, a férfiak és a nők elveszettek. Menjetek el az egész világra, Prêchez la bonne nouvelle hirdessétek az örömhírt à toute créature. minden teremtménynek. Que quelqu'un dise Amen là-bas à gauche. Ki mond erre áment? Amen. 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 Halleluja. Alléluia. Halleluja! Gelobt sei der Name des Herrn. Que le nom du Seigneur soit béni. Ich sage euch Áldott noch legyen etwas. az Úr neve. Encore quelque Wir werden unser Még valamit szeretnék mondani. nie in den 4 Kirchenwänden für Jesus gewinnen. Nous ne gagnerons jamais notre peuple si nous restons dans les 4 murs de nos églises. Nie. Soha nem Jamais, fogjuk jamais, megnyerni jamais. saját népünket, hogyha a gyülekezetünk 4 fala között maradunk. Soha. Sonst würden wir vielleicht die Fußball-Weltmeisterschaft in einem Eishockeystadion gewinnen. Sinon, nous gagnerons peut-être la Coupe du Monde en restant assis dans un stade.
Die Welt kommt nicht in unsere vier Wände. Hogyha ott ülünk a stadionban, talán megnyerhetjük a világbajnokságot, de a világ nem fog bejönni a mi 4 falunk közé. Unseren vier Kirchenwänden für Jesus gewinnen. Si nous avions la pensée que nous allons gagner le monde dans nos 4 murs, Hogyha úgy gondoljuk, hogy a 4 fal között maradva is megnyerjük majd a világot, Wenn man Fische akkor fangen megmondom will, nektek, hogy nem dann fog menni. darf man das Netz nicht in die Badewanne werfen. lorsqu'on veut pêcher du poisson, il ne faut pas jeter le filet dans la baignoire. Ha az ember halászni akar, akkor ne a fürdőkádba dobja, vesse ki a Dans la hálót. baignoire, il n'y a pas de poisson. Da kann man Fürdőkádban höchstens ein nincs Stückchen hal. Seife fischen. La seule chose que tu peux pêcher, c'est un bout de savon. Wenn du Fische fangen Fürdőkádból csak egy darab Tu veux szappan tudsz attraper du kihalászni. poisson. nimm dein Hogyha Netz, halat akarsz fogni, Prends ton filet. wirf es in den Ozean. akkor fogd meg a hálódat, Prends-le, jette-le dans l'océan. Wirf es vesd in ki den az óceánba, Jette-le dans le fleuve. Und du willst Dobd Fische bele. fangen. Et tu attraperas a du folyókba. poisson. Jesus Jézus sagt, Akkor geht viszont hinaus. Jézus halakat dit, fogsz fogni. allez. Nicht geht Jézus azt mondta, hogy menjetek el. Geht hinaus. Nem azt mondta, hogy menjetek be. Allez, sortez. Hinaus. Sortez. Azt mondta, menjetek el, menjetek ki. Hinaus. Menjetek ki. Menjetek ki. Menjetek ki. Menjetek ki. Dans le monde entier. Az egész világra. Et prêchez l'évangile à tous les És hommes. hirdessétek az evangéliumot minden embernek. Amen. Ki mond erre áment? Halleluja. Alléluia. Halleluja. Vor 100 Jahren, Il y a 100 ans, dort in Los 100 évvel Angeles, ezelőtt in einem Schuppen, trafen sich 20 Menschen. à Los Angeles se rassemblèrent 20 personnes. Los Angelesben 20 ember gyűlt össze. Et le Saint-Esprit descendit sur eux. In Leszállt rájuk a Szent Diese Szellem. 20 Menschen haben sich in 100 Jahren vermehrt auf 625 Millionen. Ces 20 personnes se sont en 100 ans multipliées en 100 év alatt 625 millions de personnes. Das ist die neueste. 625 millióvá dagadt ez a 20 C'est les ember. statistiques les plus récentes. Die 20 A legutóbbi haben statisztikák sich ezt mutatják. vermehrt in 625 millió. 625 Millionen Pfingstchristen. Les 20 se sont multipliés en 20-ból 625 millions de chrétiens pentecôtistes. Okay. 625 millió pünkösdi keresztény lett. Nous n'avons pas besoin de nous Ich sage applaudir. das aus einem De anderen azért nem kell annyira tapsolnunk Pour une magunknak. raison différente. Ich frage Nem azért mondom, más okon van rá, hogy ezt mondjam. Én azt a kérdést teszem fel önmagamnak, 625 Millionen geisterfüllten Christen werden. Que peut-il sortir ou se produire avec 625 millions d'hommes et de femmes remplis du Saint-Esprit? Sage mi mal történhet ein akkor, hogyha Halleluja. 625 millió férfit és nőt tölt be a Szent Szellem? 20 so vielen gemacht hat. Si de 20 il a pu en reproduire autant, Wie Hogyha viel 20 mehr emberből ennyire kann sok er lett? aus 625 Millionen machen? combien plus il peut faire de 625 Akkor- millions? Wenn Akkor mit- jeder nur Akkor mi 10 történhet 625 millió emberrel? Milyen nagyon megszaporodhat? Si chaque personne n'amenait que 10 personnes à Jésus, le monde Ha serait mindenki Halleluja. csak 10 embert vezetne Jézushoz, az egész világ megtérne. Heute wird Jesus seinen Arm um dich legen sauvé. Aujourd'hui, Jésus va mettre son bras autour de toi. und dich in den Heiligen Ma Geist Jézus und átölel téged a Feuer Il karjával, te baptisera de Saint-Esprit et de és feu. meg fog téged keresztelni auftauchen, tűzzel és als Szent du Szellemmel. eingetaucht Tu bist. vas sortir autrement que tu as été plongé. Du wirst heiß sein. Máshogy jössz majd ki, mint ahogy belettél merítve, Ich bin heiß. Je suis mert lángolni fogsz. Wenn du das Lángolni noch nicht fogsz. gemerkt hast, dann muss dein Thermometer kaputt sein. Si tu ne l'as pas encore remarqué, c'est que ton thermomètre est cassé. Halleluja! Alléluia. Lehet, hogy nem vetted észre, de közben összetört a hőmérőd. Halleluja! Jézus hív! Jesus Jézus ruft. hív! Jésus appelle. Jézus hív! Amen. Ámen! Halleluja! Heute wird das Feuer fallen. Aujourd'hui, Heute le feu wird va die tomber. Kraft kommen. La puissance Ma le va fog venir. szállni a tűz, Istennek az ereje fog jönni. Még egy dolgot hadd mondjak. Gefällt euch, was ich sage? Est-ce que ce que je vous dis vous intéresse et vous Seid ihr plaît? gesegnet? Est-ce que vous êtes bénis? Okay, Áldást kaptatok ebből, amit mondtam? folgendes. Wir spüren nicht immer die Kraft, selbst wenn wir sie haben. Nous ne ressentons
pas toujours la puissance, même quand nous Nein, l'avons. wir spüren sie nicht immer. Nem mindig érezzük az erőt, még akkor sem, hogyha bennünk van. Nem mindig érezzük. Auch ich spüre sie nicht immer. Moi non plus, je ne la ressens pas toujours. Én se érzem mindig. Als ich eine Evangelisation in Kinshasa, nicht in Kinshasa, in Kisangani hatte, Alors que j'avais une évangélisation à Kisangani, vor Jahren, Amikor Kisingániban tartottunk evangelizációt több évvel ezelőtt, j'avais la malaria. akkor maláriás voltam. und ich stand da auf der Plattform und ich glühte wie eine elektrische Birne. Et j'étais là sur l'estrade Ott et álltam a je színpadon. brûlais comme une ampoule électrique. Das war die falsche Úgy Hitze. égtem, Ça, mint c'était egy la mauvaise chaleur. villanykörte, de ez rossz fajta forróság volt, mert lázas voltam. Mais j'ai prêché. Ennek ellenére prédikáltam. Spürte überhaupt nicht die Kraft Gottes. Je ne ressentais absolument pas la puissance Mir war de Dieu. so schlecht. Abszolút nem éreztem Istennek az erejét. Annyira rosszul J'étais éreztem magam. tellement mal. Und dann betete Annyira ich für die fájt Kranken mindenem. und wir sahen herrliche und mächtige Wunder und Et là, je Zeichen. commençais à prier pour les malades et nous avons vu des miracles extraordinaires. És akkor elkezdtem imádkozni a betegekért, és rendkívüli csodáknak lehettünk tanulni. Wir spüren nicht Számomra ez immer. ez Nous ne rendkívüli ressentons pas volt. toujours la puissance. Gott gibt uns Tehát nem érezzük mindig az erőt. keinen Riesenboiler voller Kraft. Dieu ne nous donne pas un grand réservoir rempli de force. Nein, Non, Isten nem egy wie nagy viel Wasser tartályt ad nekünk, ami tele van erővel. combien d'eau possède un robinet d'eau? A vízcsapban mennyi víz gar van? keins, Rien. gar Sem keins. Pas de ennyi. réserve. Aber dreh ihn auf Nincsen. und es fließt. Mais ouvre-le Sem ennyi. et ça coule. Csak nyisd meg a vízcsapot, és akkor folyni fog. auf und der fließt. Ouvre-le et l'eau Nyisd coule. meg, és folyik a víz. Im lass ich mich aufdrehen. Par la foi, je me laisse ouvrir. Nicht von Hitáltal Hysterie. engedem, hogy Isten megnyisson. Das ist das Entertainment der Welt. Hysterie. Hystérie. Ah, oui, pas d'hystérie. Das ist ein Ça. französisches Wort, dachte ich. Hystérie. Ah. Pas d'hystérie. Ça, c'est ce que le monde produit, de l'hystérie. Ja. A világ az hisztériát hoz létre, de Non, nem ça n'a rien à voir hisztéria. avec de l'hystérie. Semmi köze nincs ennek a hisztériához. Non, nous avons le bon article là. Jesus sagt, ihr werdet Kraft empfangen. Jésus a dit, vous recevrez Ihr werdet puissance. meine Zeugen Mert Jézus sein. azt Vous serez mondta, mes témoins. Und es hogy erschienen hatalmat, drei erőt Zungen kaptok, és a wie von tanúim Feuer. lesztek. Et des langues de feu apparurent. Oh, És akkor megjelentek a tüzes lángnyelvek. Nein, wir Halleluja. spüren nicht immer die Kraft. Non, nous ne ressentons pas toujours la puissance. Aber sie ist da. Bár nem mindig érezzük az Und wir erőt, akkor is ott eignen van. sie uns an im Glauben. Et nous nous en saisissons par la foi. Im Glauben. És hitáltal tudjuk ezt megragadni, hitáltal. dass Jesus hier bei mir ist, gerade jetzt. Je crois que Jésus est près de moi maintenant. Und ich weiß, Hiszem dass, azt, weil hogy Jézus hier most ist, itt áll alles mellettem. möglich ist durch ihn. Et je sais que parce qu'il est là, tout est possible par lui. És azt is tudom, hogy mivel ő itt van, ezért ő általa minden lehetséges. Hier einen Millionär. À quoi reconnaît-on un millionnaire? Miről lehet felismerni egy Quand tu es sur la route, milliómost? Da vor dir geht ein dicker Mann. et là passe un homme, un homme qui est gros. Dicker Mann. Oui, Ah. un gros. Úton vagy, vezetsz, és Das ist ein látsz egy Millionär. kövér embert. Ça, c'est un millionnaire. Du gehst hinter ihm. Tu Az le suis. a milliómos. Woran erkennst du, Már dass is der mész dicke utána? Mann vor dir ein Millionär ist? À quoi tu reconnus que le gros qui est devant toi, c'est un millionnaire? Miről ismerted fel, hogy az a kövér ember ott előtted egy milliómos? Weil wenn er geht, 500 Euro-Scheine aus seinen Taschen fallen. Est-ce que tu le reconnais parce que lorsqu'il marche, Arról des billets de ismerted 500 fel? euros tombent? Hogy amikor megy, miközben sétál, 500 eurósok hullanak ki a zsebéből? Az ilyen ember után én is szívesen sétálnék, de nem erről van Non, szó. non, le millionnaire n'est pas aussi bête que Er ça. mag nur 20 Euro Nem erről lehet felismerni, für die Straßenbahn. En général, il n'a que 20 euros dans la poche. hiszen általában maximum 20 euró van a zsebében. Mais Wenn er will, s'il veut, braucht er nur De ha sein akarja, kleines Scheckbuch zu ziehen il n'a que besoin de sortir son petit chéquier. und kann Kiveszi a mir kis einen csekkfizetét, Scheck über 1 Million Euro ausschreiben. Et me fait un chèque de 1 million d'euros. Es kommt nur és aus seiner kitölt egy csekket Kopfkasse. 1 millió euróról. Ça ne sort que de sa caisse. Er ist ja Millionär. Il est És millionnaire. kasszából egyszerűen csak ki tudja venni ezt a pénzt. Azért, mert milliómos. Ainsi
avec la puissance de Dieu. Wenn wir Így működik Istennek az ereje is. Feuers und Träger seiner Kraft sind, heißt nicht, dass wo wir hingeben, die Salbung herabtrifft. Si nous sommes porteurs de feu et d'onction, ça ne signifie pas que là où on va, l'onction touche. Nein, nein. Non. Aber Ha azt, hogy tele vagyunk tűzzel, az nem azt jelenti, hogy ahova csak megyünk, ott már is megjelenik a kenet, Jesus. Dans le nom de Jésus. hanem azt jelenti, hogy Jézus nevében Et les démons fuient. szólunk, és menekülnek a Les démonok, malades sont guéris. és meggyógyulnak a betegek, Et les chaînes sont brisées. és széttörnek a láncok, Les prisons s'ouvrent. kinyílnak a Les börtönajtók, gens se convertissent. Sage mal ein megtérnek a bűnösök. Alléluia. Ki tud erre azt mondani, hogy halleluja? Wir wollen uns nicht bluffen lassen, Nous ne voulons pas nous laisser tromper. weil wir Nem akarjuk, hogy nicht die becsapjanak Kraft bennünket, spüren. Parce que nous ne ressentons pas la puissance. Es ist nicht azért, mert nem Gefühl, érezzük az erőt, es ist Glaube. Cela ne dépend pas de ce qu'on ressent, cela dépend de la foi. Amen. nem az a lényeg, hogy mit érzünk, itt a hit a lényeg. Am Pfingsttage, Le jour de la Pentecôte, Pünkösd napján, ein Vers in Apostelgeschichte 2. j'aime beaucoup le troisième verset du chapitre 2 des Actes des Apôtres. nagyon szeretem az Abcsel második fejezetének harmadik versét, Et il est écrit là, et des langues de feu apparurent. mert abban az áll, hogy lángnyelvek jelentek meg. Et chaque langue de feu descendit sur chaque personne qui était És mindannyiukra rászálltak ezek a lángnyelvek. fantastique. Ez fantasztikus lehetett. Die Feuerzunge, die auf dem Kopf landete, La langue de feu qui atterrissait sur la tête verband sich A mit der lángnyelvek leszálltak az emberek fejére, s'unissait avec la langue. Und és sie ezek fingen egyesültek an, in az neuen emberek Sprachen nyelvével, zu reden. Et ils se mirent à parler dans d'autres langues. és elkezdtek más nyelveken szólni. Setzte die Zunge aus Fleisch in Gang. La langue de feu mit en route la langue de la chair. Halleluja. Alléluia. Wenn das A lángnyelv a fizikai nyelvet Quand cela se passiert, produit, Amen. tűzbe hozta, és amikor ez történik, akkor jön az ébredés. Erre tudtok áment mondani? le feu tombera aujourd'hui. Du wirst Ma le fog erfüllt szállni a werden tűz. und du wirst lernen, wie man damit umgeht. Tu seras rempli et tu apprendras comment, eh bien, l'on fonctionne quand on est rempli. Halleluja. Be fog tölteni téged ez a tűz, és majd rájössz, hogy is működik az ember, amikor tűzzel van tele. Halleluja! Alléluia. Jemand sagte mal zu mir, Quelqu'un me disait un jour, Reinhard, warum Valaki gebraucht egyszer Gott azt dich mondta nekem, und warum gebraucht er nicht mich? pourquoi Dieu t'utilise-t-il, toi, et ne m'utilise-t-il pas moi? Isten miért használ téged, és miért nem használ C'est une engem? question dangereuse. Ez veszélyes kérdés. Aber ich habe mit einem Bild geantwortet. Mais j'ai répondu avec une image. Ich habe Azonban válaszoltam, egy képpel válaszoltam du erre. hast zwei Öfen in deinem Haus. Je lui ai dit, imagine que Azt tu as mondtam deux neki. fourneaux dans ta maison. Einer Képzeld el, ist hogy van két kemence a der andere házadban, ist heiß und du möchtest dir gerne eine Tasse Kaffee machen. Welchen von diesen Öfen würdest du gebrauchen? L'un est froid et l'autre est chaud. Tu Az egyik tu hideg, te a faire másik une tasse de forró. café. Lequel utiliseras-tu? Csinálni akarsz egy csésze kávét, melyiket fogod használni? So einfach ist das. C'est aussi simple que cela. Ennyire Wenn du egyszerű a dolog. die Flamme trägst und heiß bist, Si tu portes la flamme et tu es bouillant, wirst du Ha nie benned van a Gott láng, bitten müssen, és lángolsz, dich zu gebrauchen. tu vas jamais avoir besoin d'implorer Dieu de t'utiliser. So wie Soha nem du kell majd könyörögnöd Istenhez azért, hogy használjon gebraucht er téged. dich automatisch. Car dès que tu es utilisable, il t'utilise automatiquement. Mert Halleluja! ahogy használhatóvá válsz, Isten automatikusan használni fog téged. Oh, Halleluja! Oh, Halleluja. Halleluja. Jesu Namen, keiner soll hier diese Messerhalle ohne die Flamme verlassen. Dans le nom de Jésus, personne ne doit Jézus quitter ce lieu nevében. sans la flamme. Amen. Senki ne menjen el erről a helyről tűz nélkül. Wer von euch möchte meine Salbung haben? Qui d'entre vous voudrait mon onction?
Ki szeretné az én kenetemet? Tut mal eure Hände runter. Descendez voir vos mains. Ich muss euch ganz schnell noch was erzählen. Il faut que je vous raconte encore quelque chose Überall, courtement. wo ich in der Na Welt még vegyétek le a kezeteket, még valamit szeretnék mesélni. Akárhova megyek a világban, Qu'importe le continent, partout. kommen mindegy Leute zu melyik mir und sagen, Les gens földrészre, viennent vers moi et me disent leg doch bitte deine Hände az auf emberek mich, oda ich jönnek möchte hozzám, deine és Salbung. azt mondják, mets s'il te plaît ta main sur nous, je voudrais légy ton szíves, onction. Ich sag, tedd rám a kezedet, én is azt a kenetet szeretném, ami benned van, működik. Je dis, mais tu es fou? denkst Hát, du, ich megbolondultál, gebe azt dir mondom eine nekik. Salbung und ich gehe nach Hause ohne? Crois-tu que je vais te donner mon onction et je rentre vide à la maison? Ich Azt hab hiszed, dich hogy majd sehr odadom a lieb, kenetemet, én aber meg üresen térek haza? so lieb. Je t'aime beaucoup, mais quand même pas autant. Die Wahrheit Nagyon szeretlek, de ist, ennyire azért nem. La vérité, c'est la suivante. deine Az igazság a Fülle következő. darf nicht von der Fülle eines anderen Menschen kommen. Ta plénitude ne doit pas venir d'un autre homme. A te teljességednek nem egy másik emberből kell Eines fakadnia. anderen Menschen erben oder bekommen solltest, Si tu devais hériter la flamme d'un autre, dann bist Hogyha egy du másik eine embernek a Kopie tüzét kéne, dieses hogy örököld, alors tu ne serais qu'une copie de cette personne. akkor csak annak az embernek a másolata lennél. Mit Kopien. Depuis quand Dieu travaille-t-il avec des copies? Gott hat Mióta keine dolgozik Isten Kopiermaschine másolatokkal? made in Japan. Dieu n'a pas de photocopieuse made au Japon. Istennek nincsenek fénymásoló gépei, amikre az lenne ráírva, hogy Japánban készült Made in Il Japan. ne travaille qu'avec des originaux. Isten kizárólag eredeti emberekkel dolgozik, eredeti Du bist dolgokkal. so original, dass dir speziell deinen eigenen Fingerabdruck gegeben hat, unverwechselbar. Tu es tellement original qu'il a mis son empreinte Isten sur toi et que l'on ne peut te annyira confondre avec eredeti, personne d'autre. Heute hogy wird az das új lenyomatát Feuer rád helyezte, és senki mással nem lehet összekeverni und téged. deine Flamme És amikor trägt ma lejön a deinen tűz, Namen. Et ta flamme porte ton nom. Das ist ganz akkor az a láng, ami rád száll, das ist ganz a te nevedet C'est individuel. hordozza, et benne van a te original. neved. Ez egyéni és keine eredeti. Vermischung geben, Personen und Flammen. Du kriegst deine, der andere kriegt seine und ich hab meine. Il n'y aura pas de confusion entre les flammes et les personnes. Tu recevras la tienne et moi je recevrai et moi j'ai la mienne. Amen. Amen. Nekem is megvan a saját tüzem, és te is meg fogod kapni a sajátodat. Dann würdest du der unglücklichste Mensch sein, weil sie zu dir nicht passt. Si tu recevais ma flamme, tu deviendrais l'être humain le plus malheureux parce qu'elle ne te correspond pas. Meine ist für Ha az én mich tüzemet kapnád meg, te lennél a legszerencsétlenebb ember, mert nem illik hozzád. für dich handgemacht von Ma Jesus. flamme a été taillée à la main pour moi. Ta flamme a été taillée à la main de Jésus pour toi. Hiszen Jézus Krisztus saját kezével alakította azt a lángot, amit személyesen neked és nekem ad oda. Sondern damit Jesus dir deine gibt. Je t'imposerai quand même les mains, mais pas pour te communiquer ma flamme, mais pour que Jésus te donne ta flamme. Sage mal Rát fogom tenni ennek ellenére is a kezemet, de nem azért, hogy az én lángomat, tüzemet adjam át neked, hanem azt a tüzet, amit Jézus neked készített. Alléluia. Halleluja! Amen. Amen. Ich Amen. kann kaum warten. J'ai du mal à attendre. Die Kraft Gottes wird dir Alig explodieren. bírom már a La puissance de várakozást. Dieu va là se manifester. In Meg Jesu fog, Namen. meg fog jelenni Istennek a hatalma Möge hier Jézus Jesus nevében. eine Geburtsstätte werden für Welterweckung in allen Völkern. In Jesu Namen. Que cela devienne ici une maternité pour l'évangélisation dans le monde entier. Amen. És az egész világ evangelizációjára evangelizációjára legyen ez egy eszköz. Ich weiß, wovon Én ich tudom, miről Je beszélek. sais de quoi je parle. Tudom pontosan, hogy miről beszélek. habe schon öfters erzählt. Je l'ai déjà raconté souvent. Mein Vater war Pastor. Sokszor elmondtam már ezt a történetet. Az apám pásztor volt. Jesus berief mich, als ich 10 Jahre alt war. Le Seigneur m'avait appelé alors que j'avais 10 ans. Engem 10 éves koromban elhívott Ich az hörte Úr. die Stimme des Heiligen Geistes in meinem Herzen. Wenn du groß bist, wirst du das Evangelium in Afrika verkündigen. J'entendais la voix du Saint-Esprit dans mon cœur me dire Hallottam quand a tu seras szívemben grand, tu annonceras l'évangile en Afrique. Szent Szellem hangját, aki azt mondta, hogy ha felnősz, az evangéliumot fogod hirdetni Afrikában. Hab ihn umfasst und ich sag, Papa, Gott hat zu mir gesprochen.
J'étais tellement bouleversé que je suis allé vers mon père. Je l'ai Annyira pris megérintett. autour de la taille et je lui ai dit, papa, Dieu m'a Oda mentem az parlé. apámhoz, átöleltem a derekát, és azt mondtam, hogy apa, szólt hozzám Isten. Was hat Gott gesagt? Que t'a-t-il dit? És erre azt kérdeztem, mit mondott Wenn ich neked? groß bin, werde ich das Evangelium in Afrika verkündigen. Papa, il m'a dit, quand je serai Apa, grand, azt mondta, hogy j'annoncerai amikor l'évangile megnövök, en Afrique. akkor Afrikában fogom hirdetni az evangéliumot. Reinhard, Az apám meg azt mondta, dein Reinhard. ältester Bruder wird mein Nachfolger. Reinhard, ton frère aîné, est lui appelé à être mon successeur. Dafür Az habe ich idősebb Gott schon testvéred kapta azt az elhívást, hogy az én utódom legyen. Remercier Dieu des milliers de fois. Ezért már több ezerszer hálát adtam Istennek. Il ne m'a pas laissé là, mais il m'a envoyé en Afrique. Hogy engem nem hagyott itt, hanem Afrikába küldött, legyen áldott az Úr neve. J'aimerais le dire pour l'encouragement de chacun. Szeretnék ezzel bátorítani Ne te mindenkit. laisse pas décourager. Ne engedd, hogy elbátortalanítsanak. Maradj meg szilárdan, L'heure et le jour vient. mert el fog jönni majd az a nap, és az az óra, Prophetie zur Prophetie. Heute gehe ich von Erfüllung zu Erfüllung zu Erfüllung zu Erfüllung. Lorsque j'étais jeune, j'allais de prophétie en prophétie. Aujourd'hui, je vais d'accomplissement en accomplissement. fiatalkoromban kaptam egyik proféciát a másik után, most meg teljesednek be a proféciák az életemben. Et ta prophétie, Dieu l'accomplira si tu sors. Tu etwas, És a te proféciádat is be fogja tölteni, teljesíteni Isten, hogyha kilépsz. Dieu fera quelque chose avec toi. Tegyél valamit, csinálj valamit, és Isten is fog tenni veled valamit. für dir. Dans Isaïe, il est dit, Seigneur, je veux t'aider. Ézsaiás azt mondja, Uram, segíteni Wenn szeretnék einer neked. nichts tut, braucht er keine Hilfe. Si quelqu'un ne fait rien, il n'a pas besoin d'aide. Ha valaki nem csinál semmit, annak nincs szüksége Er bräuchte segítségre. Gottes Hilfe, nichts zu tun. Quelqu'un ici est-il en train de penser qu'il a besoin de l'aide de Dieu pour ne rien faire? Van itt a teremben olyan ember, aki úgy gondolkodik, hogy Isten segítségére van szüksége ahhoz, hogy ne csináljon semmit. Celui qui ne fait rien n'a pas besoin d'aide. Aki nem csinál semmit, annak nincs szüksége segítségre. Tu was für Gott und seine Hilfe ist da. Mais lève-toi, fais quelque chose pour lui et son aide sera là. Kelj fel, tegyél valamit érte, és segíteni fog neked. Valamit csinálj, kezd el, kezd el, Hilfe ist da. Et son aide sera là. Heilige és Geist, akkor segíteni Le is fog. Saint-Esprit est là. Jesus ist A da. Szent Szellem is Jézus itt est lesz. là. Tu etwas. Jézus is itt Fais van. quelque chose. Tu etwas. Csinálj Quelque valamit. chose. Tegyél Dans le valamit. nom de Jézus. Jézus nevében. J'arrive à ma conclusion. Dann möchte ich Tehát allen die ez az Hände üzenetnek a Et je voudrais konklúziója, a alors- végkövetkeztetése, das wünschen. és aztán majd kézrátétellel fogok imádkozni azokért, akik ezt kérik. Du hast Möglichkeiten in Gott. Tu as de l'importance aux yeux de Dieu. Möglichkeiten. Fontos vagy Isten szemében, Pardon, tu as des possibilités en Dieu. illetve vannak lehetőségeid Afrika Istenben. habe ich gerne, wenn Leute uns besuchen kommen aus Europa oder Amerika oder egal, auch aus Asien. Quand je suis en Afrique, j'aime lorsque les gens viennent nous visiter d'Europe ou des États-Unis. Amikor Afrikában d'Asie. vagyok, örülök, amikor oda jönnek, meglátogatnak emberek Európából, az Egyesült Államokból, vagy Autant que possible, je Ázsiából. les invite à s'asseoir avec moi sur l'estrade pour qu'ils voient les choses. Amennyire csak lehetőségem van, felültetem őket a színpadra, hogy ők is lássák, hogy mi J'avais un történik. jour un jeune Américain, Während ich És predigte, egy nap jött egy pendant fiatal que je amerikai, prêchais, und miközben Vandenberg prédikáltam, stand neben ihm. et Peter Vandenberg était à côté de lui. Der junge Amerikaner Peter sagte, Vandenberg ott ült Le jeune mellette, Américain dira, a fiatal amerikai, was meinst fiatal du, ember warum azt kommen mondta, all diese Menschen, um Reinhard zuzuhören? dis-moi, qu'en penses-tu? Pourquoi toutes ces personnes viennent-elles pour écouter Reinhard? és kérdezte ez a fiatal ember, hogy szerinted miért jön el ennyi ember, hogy meghallgassa Reinhardot? Je lui ai dit humblement, Ich versuche schon seit 30 Jahren selber auf diese Frage eine Antwort zu finden. j'essaie déjà depuis 30 ans de me trouver une réponse moi-même à cette question. Erre én azt mondtam, hogy hát erre a kérdésre én is 30 éve keresem a választ. Mais ce genre d'hommes et de femmes, je ne les invite pas. Damit sie Viszont hát nem arról van szó, hogy én személyesen meghívom ezeket a férfiakat és oder sehen, was für ein nőket, és azért hívom őket ide, hogy engem csodáljanak, Pour qu'ils considèrent quel merveilleux évangéliste je suis. alles Unsinn. és azért, hogy azt gondolják, hogy milyen csodálatos evangélista is vagyok. Ennek semmi értelme nem lenne. Und ihre eigenen Möglichkeiten in Gott sehen. Je voudrais qu'ils soient là pour voir quelles sont leurs propres possibilités en Dieu.
Én azt szeretném, hogy azt lássák meg, hogy mik a saját lehetőségeik Istenben. Wenn Gott Reinhard Bonke gebrauchen kann, dann kann er mich 10-mal gebrauchen. Je souhaiterais que chacun ici puisse dire, Azt si szeretném, Dieu a pu utiliser hogy Reinhard mindenki Bonke, azt mondhassa il pourra magában, l'utiliser 10 fois. hogyha Isten Reinhard Bonkét tudta használni, akkor engem 10-szer annyira tud használni. Dieu ne t'utilisera pas si c'est pour rester plus longtemps assis dans ton fauteuil. Du musst Isten nem fog használni téged, ha továbbra is csak ott ülsz a fotelban. Schritte für Jesus. Kelj Tu fel, dois agir pour Jésus. Und Gott wird dich gebrauchen. cselekedj Et alors le Jézusért, Seigneur t'utilisera. Gott wird dich és akkor majd Dieu használni fog téged az t'utilisera. Úr. Akkor használni fog téged Isten. T'utilisera. Halleluja. És Isten használni fog téged. Halleluja! Gelobt sei der Name des Herrn. Que le nom du Seigneur soit béni. Legyen áldott az Úr neve. Manche denken, sie können durch kluge Predigten Menschen für Jesus gewinnen. Certains pensent qu'au travers de prédications très intellectuelles, ils pourront gagner des âmes à Jésus. Van, aki azt gondolja, hogy intellektuális prédikációkkal lelkeket tud majd megnyerni Il y a Jézusnak. des années, le mouvement de Pentecôte n'avait aucun Évekkel académicien. ezelőtt Die waren alle ungebildet. a pünkösdi Ils étaient tous mozgalomnak sans formation. semmiféle képzettsége nem volt. Azok az emberek, azok képzetlenek Mais un voltak. étage plus haut, ils avaient tous une flamme. Hier hatten sie nicht viel gelernt, Azonban aber hier hatten egy sie emelettel eine följebb mächtige Ici, mindegyikükön ils n'avaient ott pas volt a beaucoup de lángnyelv. Ils avaient une superbe flamme. Tehát ott a fejükben nem volt nagy, túl sok, viszont fölöttük Je ne egy suis pas csodálatos contre láng le volt. fait d'être formé, Es ist nämlich Én nem ellenzem azt, hogy valaki Vorteil, képzett legyen. zu sein. parce que ce n'est pas un avantage d'être idiot. Lern so Mert viel nem du előny lernen az, hogyha kannst. valaki buta, Apprends idióta. autant que tu puisses apprendre, que tu peux apprendre. Aber unser Verstand Tanulj annyit, amennyit ist csak nicht tudsz, gut genug, wenn es zu dem ewigen und herrlichen und heißen Evangelium von Jesus Christus kommt. Mais notre intelligence ne suffit pas lorsqu'il s'agit de cet évangile Azonban glorieux et merveilleux qui nous vient de Christ. az értelmünk nem elegendő akkor, amikor Jézus Krisztus dicsőséges, csodálatos evangéliumáról van szó. Hálásak vagyunk azokért, akiket kiképeztünk a gyülekezeteinkben, Sind diejenigen, die im leeren Grab Jesu sich ständig die Leichentücher angucken. Mais parfois je me dis que ces gens formés, ces intellectuels, sont ceux qui, dans le tombeau de Jésus, regardent toujours encore ses vêtements. Und néha az jut eszembe, hogy ezek a Ils en jól font képzett des emberek azok, analyses. und Thesen machen. akik még mindig Jézusnak a ruháit nézegetik a sírban, analizálnak, Ils écrivent là, téziseket ils állítanak fel. travaillent en écrivant. Und írnak, rengeteg könyvet teleírnak, weil sie da noch rengeteg einen oldalt. Flecken gefunden haben. Et ils font encore des tests d'ADN parce qu'ils ont encore trouvé une petite tache. Und meinen, sie És akkor müssen, sie kidolgoznak egy újabb elméletet, mert megint találtak még egy kis foltocskát, aus dem leeren Grab. Et ils pensent qu'ils vont pouvoir convaincre le monde en ayant des arguments azt hiszik, de la tombe qui est vide. Die sind so hogy az üres sírról szóló vitatkozással meg tudják győzni a világot. Tellement leur connaissance. Annyira szeretik a saját ismereteiket, dass das Feuer nicht im Grab fiel, sondern auf dem Söller. Qu'ils ne remarquent même pas que le feu n'est pas tombé dans le tombeau vide, mais dans la chambre. még azt sem veszik észre, hogy a tűz nem az üres sírra jött le, Es ist gut, aber es wäre traurig, wenn du ohne Feuer deine Arbeit À machst. tous les académiciens, toutes les personnes qui ont été formées, je leur dis c'est bien, mais ce serait dommage de faire ton travail sans la flamme. Wir azt mondom wollen azoknak, akik Gelehrte jól mit képzettek és akadémikusok, hogy nagyszerű a tanulás, csak éppen a tűz nélkül semmit sem ér. Olyan embereket szeretnénk képezni, akikben tűz van. Deutschland soll Meg olyanokat is szeretnénk látni, akik nem képzettek, de rajtuk van a tűz. Azért, hogy megmenekülhessen Németország és Franciaország is. Halleluja, amen. 30. Jubiläum. C'est notre 30e anniversaire. Jesus ist Ez a 30. Ich weiß das ganz genau. 30. születésnapunk. In einige És Minuten most itt van lege ich Jézus. meine Hand Tökéletesen ganz biztos kurz auf vagyok dich ebben. Dans quelques minutes, je mettrai courtement ma main sur ta tête. Néhány perc múlva gyorsan mindenkinek a fejére teszem majd a kezemet, és le fog hullani, le fog szállni a tűz. Et il veut mettre son bras autour de toi. Jézus itt van, átölel téged a karjaival, Et il te plongera in den bele fog meríteni téged flüssigem Feuer. dans ce torrent où coule du feu. tűzzel folyó patakba, folyamba. Et alors nous viendrons.
Die Feuermänner Gottes. Les hommes de Dieu remplis de feu. És akkor előállnak majd Isten emberei, Remplis de feu. férfiak és nők, akik tele vannak Nous n'avons pas tűzzel. d'or et d'argent. Aber was wir haben, Mais ce que das nous avons, Nincs aranyunk és ezüstünk, Jesu Namen. de te amink le van, donnons au nom de Jésus. azt odaadjuk neked Jézus nevében. Ne nous avancez pas Ich werde encore. niemand vergessen. Még ne gyertek Ich werde előre. niemand Je vergessen. n'oublierai personne, je Ich n'oublierai bleibe hier, personne. bis Senkit ich sem den fogok Letzten kifelejteni. die Hände aufgelegt habe. Das ist mein Versprechen. Je reste là jusque j'ai imposé les mains au dernier, je le promets. Blockiert bitte Megígérem, nicht hogy die mindaddig Gänge. itt maradok, amíg az utolsó emberre is rá nem tettem a kezemet. Die Gänge, die brauchen wir. Que les allées ne soient pas obstruées, nous en avons besoin. Az Halleluja. átjárókat ne zárjátok el, mert azokra szükségünk lesz. Alléluia. Wer von euch möchte hineingetaucht werden? Qui voudrait être plongé, In baptisé? diesen Feuerstrom. Ki szeretne belemerülni Feu. Levez-vous voir. a tüzes patakba, álljatok fel, hadd lássam, akik szeretnék ezt. Jesus einen gewaltigen Lobpreis zum Himmel schicken. J'aimerais que nous lui adressions une louange puissante. Lass einmal los, lass einmal Hatalmas los. dicséretet adjunk most a mi Úrunknak. Wir preisen dich, Herr Jesus. Dicsérünk téged, dicsérünk téged. Deiner Macht. C'est le jour de ta puissance. Dies ist der Ez a Tag te erőd napja. C'est le jour de ta puissance. Dies Ez a te ist hatalmad der Tag napja. deiner Macht. C'est le jour de ta puissance. Ez a te erőd napja. Tag des Heils. C'est le jour du salut. Dies ist der Ez az Tag üdvösség des napja. Feuers des Heiligen C'est le Geistes. jour de l'Esprit Saint de feu. Heute wirst Ez du a Männer Szent und Szellemnek és a Frauen tűznek a in Gang napja. setzen, die kein Teufel mehr stoppen kann. Aujourd'hui, tu mettras des hommes et des femmes en route qu'aucun démon ne pourra plus arrêter. Wir sind Ma unaufhaltsam. sínre fogsz tenni embereket, hogy meginduljanak, és végül senki sem tudja őket megállítani. Tenus dans le nom de Jésus. Im Namen. Senki nem tarthat minket vissza Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen. Ámen. Seid ihr jetzt bereit? Êtes-vous prêts? Készen álltok-e? Ich möchte, dass Siegfried kommt und sagt, wie der Ablauf ist. Das muss aber so sein, dass wir die Gänge frei haben, sonst geht das nicht. Sonst blockieren Les wir allées uns doivent selbst. être libres, autrement on ne peut pas fonctionner, s'il vous plaît. Az átjárókat, libérez azokat les legyetek, allées ici, parce qu'on a legyenek besoin szívesek de szabadon fonctionner. hagyni, Il faut se libérer mert ici. Okay, wir werden azokra kein szükségünk Problem. lesz, az átjárókra. Nous allons oublier personne. Es geht ganz einfach. Senkit Ich nem möchte doch fogunk die, die im kifelejteni. Gang stehen, ganz kurz bitten, auf ihre Plätze zu gehen. Alors encore une fois, j'aimerais demander ceux qui sont dans les allées, retournez sur votre place, s'il vous plaît. Akik most az átjárókon vannak, arra kérünk titeket, hogy menjetek a Nous helyetekre. allons ici, le service, ils font 2 couloirs. Und wir werden von ganz Tehát a hinten, szolgálatban itt lesz meine két Seite rechts, eure Seite folyosó. links beginnen. Et nous allons commencer tout derrière, ici, à mon côté gauche, de vous à... Itt bal oldalt hátul fogjuk Ich kezdeni. sage kurz, wie es funktioniert. Horcht mir bitte jetzt zu. Alors, écoutez bien, je vais vous expliquer comment nous allons fonctionner. Ich Elmondom, hogy mit fogunk euch in der csinálni. ganz Figyeljetek. hinteren Ecke bitten, in Da diesem derrière. Gang außen nach vorne zu kommen. Tout derrière, je vous demande, venez d'ici devant. Immer aus den Akik Reihen hátul vagytok, arra herauszugehen. kérünk, hogy gyertek előre. Vous allez vers Zügig devant. aus den Reihen nach Tehát akik vorne hátul gehen vannak, jöjjenek előre. und Reihe um Reihe nach vorne zu leeren. Et dans une allée, dans une Wenn rangée, ihr, vous venez ici devant. wenn ihr hier Hát vorbeigekommen egy seid, sorba Reinhard, ide gyertek Quand vous előre. êtes passé ici à côté de Reinhard, dann werdet ihr den Gang Akkor itt zurückgehen, lesztek Reinhardt vous allez mellett, retourner de l'autre côté. hinten lang akkor a gehen másik oldalon majd menjetek vissza. und wieder euren Platz Sur einnehmen. votre place, sur cette allée derrière. Menjetek Wenn majd dieser äußere Block a másik folyosón vorbei ist, hátra a kommt der helyetekre. nächste Block. Et quand la partie extérieure a fait ce pas, Auch le wieder von deuxième bloc commence. Die Reihen von hinten nach in den Gang leeren, Aussi, alors il faut libérer les allées de nouveau, c'est important. nach vorne zu kommen.
Et vous allez venir vers devant. und von hinten die Gänge wieder aufzufüllen. Et vous allez Die faire Reihen. le tour quand vous êtes passé pour reprendre votre place depuis derrière. Und so werden wir einen A lényeg az, hogy ilyen körbe kell menni, és mindig legyen a két folyosó szabadon hagyva. L'un après l'autre. Okay, alle diese És akkor így mindenki kaphat szolgálatot egymás után. Tous ceux qui sont debout là derrière, là à ma Akik ott állnak gauche, s'il vous hátul, plaît. möchte ich bal euch oldalt, bitten, eure Plätze aufzusuchen. Je vous demande s'il vous plaît de reprendre votre place. Denn wenn wir nachher arra an kérek diese Seite kommen, mindenkit, dann kann hogy dort arról a részről foglaljon helyet, Quand les gens vont passer, personne ne pourrait continuer sa route pour retrouver sa place. mert amikor az emberek majd arra felé szeretnének visszamenni a helyükre, nem fognak tudni, hogyha ott maradtok. Tout en haut, on vous oubliera pas. Ich möchte euch bitten, És akik zügig ott zu vagytok laufen, hátul, fönt ültök, rólatok sem fogunk nicht, nicht megfedetkezni. stehen zu bleiben. Et de ne pas s'arrêter. Arra Okay? kérlek, hogy gyorsan gyertek le, megállás nélkül. Jó lesz így? Voilà, Von c'est hinten parfait. nach vorne, so Et puis richtig derrière, deutsche vous Ordnung. allez l'ordre allemand. On vous regarde les Français. Darf ich das Lobpreisteam bitten, nach vorne Tehát zu ilyen kommen? németes Demandez la musique de venir ici en haut. rendben csináljuk, franciákra is figyelünk azért. Ich möchte euch bitten, mit einem bereiten Herzen hier vorne zu Et je stehen. vous demande de venir avec un cœur préparé. Das hier ist keine Show. Ce n'est pas un show. Es ist die Verbindung mit dem Heiligen Nous Geist. voulons nous Halleluja. connecter avec le Saint-Esprit. Nem sóról van itt szó, hanem azt szeretnénk, hogy a Szent Szellemmel Ich kerüljetek möchte es kapcsolatba. wegnehmen. Auch die Ordner und die Seelsorger und die Musiker, es wird keiner vergessen. Nous allons oublier personne, même ceux qui font les services d'ordre Alléluia. et ceux qui font la musique. Nous n'oublions personne. Senkit nem fogunk kifelejteni, sem a zenészeket, sem azokat, akik a rendre felügyelnek. Halleluja. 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 Preis dem Herrn. Il est où là? Ihr seht ja, wenn ich was sage, wegen Anweisung, geht einfach ihr voran. C'est lui qui parle. Die Letzten werden die Ersten sein. Les derniers seront les premiers. Utolsókból lesznek az elsők. Bei Jesus gibt es keine Letzten. Auprès de Jésus, il n'y a pas de dernier. Jeder ist ein Erster. Jézusnál nincs Chacun est le utolsó. premier. Mindenki első. Amen. Ámen. Ich möchte noch etwas sagen. Je voudrais encore dire quelque chose. Der Még Heilige valamit szeretnék Geist mondani. ist auch ein heilender Geist. Le Saint-Esprit est également un esprit qui guérit. A Szent Wenn Szellem der Heilige Geist gyógyító fällt, szellem Quand is. le Saint-Esprit descend, És mikor sind leszáll a alle Szent Wunder Szellem, möglich. tous les miracles sont possibles. Vertrau minden dem csoda Herrn. Fais lehetséges. confiance à Dieu. Ich Bízzál glaube, dass Istenben. heute nicht nur die Flamme auf Häuptern landet, Je ne crois pas que seulement la flamme descende sur vous, sondern es Azt hiszem, werden hogy nem csupán a láng fog leszállni rátok, gelöst werden. mais des milliers de problèmes visibles seront résolus. hanem több ezernyi látható probléma megoldást Quand le feu de nyer. Dieu vient, Fällt, Amikor Isten tüze jön, tombe, dann bist auch Ich- deine Schulden los. lehull, alors tu es ránk libéré esik, également de tes fautes. Wenn das akkor még a Feuer hibáitól Gottes is fällt, megszabadít. Quand le feu de Dieu tombe, sind auch deine Eheprobleme gelöst. tes problèmes de couple sont résolus. Akkor még a házastársi problémák is megoldódnak, Et tes enfants se tourneront vers Jésus. és gyermekek is Jézushoz fognak fordulni. Von Gott. Attends-toi à un miracle venant de Dieu. Ich stehe Várj hier rá, in hogy Jesu Isten Namen. csodát Je tegyen suis veled. là debout dans le nom de Jésus. Ich tue das, was Itt ein állok Mensch tun most kann. Jézus Krisztus Je nevében. fais ce qu'un homme peut faire. Ich lege meine Hände Megteszem auf azt, euch. Je amire egy mets mes ember mains sur képes. vous. Rátok teszem a kezemet, Wird das Wunder tun. Mais Jésus fera le miracle. Du wirst azonban heiß, Jézus fogja Tu vas megtenni a devenir csodát. bouillant. heiß nach Hause Lángra fogsz gyulladni, Bouillant quand tu rentreras chez toi. und von dort lángolni aus fogsz, úgy fogsz hazamenni. Et de là-bas, dans le monde entier. Herr Jesus, És onnan pedig ich elmész az danke egész dir. Je te világra. remercie. Du Uram, hálát adok erfüllst neked. dein Wort. Tu accomplis ta parole. Te beteljesíted az igédet. Gesichter sehen. Les jeunes gens auront des visions. Söhne und A fiataloknak látomásaik lesznek, Ils prophétiseront. Les fils, és profétálni fognak. Träume haben. les vieillards auront des songes. A vének álmokat álmodnak. Geboren werden. Des évangélistes pour le monde vont naître aujourd'hui. Pastoren Ma werden evangélisták geboren. fognak születni, akik kimennek a világba, és pásztorok fognak születni. Evangeliums multipliziert. Des propagateurs de l'évangile seront multipliés. Wunder És egyre többen lesznek az evangélium terjesztői. Namen Jesus. Miracles
sur miracle dans le merveilleux nom de Jésus. Jézus csodálatos nevében csodák fognak történni egymás után. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, der Heilige Geist. Oh, Heilige Geist. Kira bashi korolo boseki. Robo shikiara la basi korolo montia si korolo bokiara la mandia si korolo. Oh, rabasi korolo. Please come quickly. Please come quickly. Continue de marcher rapidement pour laisser pas l'espace entre vous. Legyetek szívesek gyorsan végig menni itt, hogy Lasst uns zügig laufen. Glory Jesus. Kira bashi korolo boseki. Poursuivons rapidement. folytassuk tovább gyorsan. Oh, hallelujah. Rebashi korolo boseki. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus. Rebashi korolo boseki. Halleluja, Jesus. Kommt zügig bitte. Glory, Jesus. Kera bashi korolo bose kiera la mandia se korolo bokera. Ora basi korolo boshe korolo bose tiera la mandia se korolo. Glory, Jesus. Kera la bashi korolo bose kiera la mandia se korolo boshe korolo. Hallelujah, hallelujah. Reba shikoro bokoro la basito. Halleluja, Jesus. Oh, wir preisen dich, Herr. Wir preisen dich, Herr. Oh, Halleluja. Nous te louons, Seigneur. Dicsérjünk téged, Uram! Halleluja. Uda basi korolo montia si, uda basi korolo montia si. Halleluja, halleluja. Reba ushi korolo montia si, korolo montia la montia si. Oh, reba si korolo boshi korolo boshi kiela. Ah, ja. Halleluja, Jesus. Oh, wir beten dich an, Jesus. Wir beten dich an. Nous t'adorons, Seigneur. Halleluja. Lasst uns doch gemeinsam in einer Anbetungshaltung Entrons dans stehen. un moment Erwarten. une Lasst uns attitude beten, während wir in den Rängen d'adoration. stehen. Lasst uns beten, unsere Dans cet Hände Imádkozzunk. heben und erwarten. Levons nos Sein mains Geist, Imádó szívvel legyünk az Úr felé, és emeljük fel a kezünket, és várjunk rá, és dicsérjük őt. Hallelujah. vorne zu kommen. Est-ce que je vous peux demander de venir un peu plus rapidement, s'il vous plaît, depuis derrière, pour qu'on puisse suivre ici, Damit wir auch sehen, wenn der erste Block durch ist. afin qu'on puisse Und wir dann continuer, am zweiten Block wieder beginnen können. afin que nous puissions commencer avec le deuxième bloc ici. Hogy aztán előre tudjuk hívni az embereket a második részből is, ahol ott ülnek. Glory Jesus. Kommt zügig bitte, kommt zügig. Oui, avancez-vous plus rapidement, deux lignes.